Sziasztok, én kezdőművész vagyok, és egy új kártyatrükkel jöttem el hozzátok. Ez a kártyatrükk egy olyan egyszerű, hogy kezdőknek én ajánlom, csak olyan, hogy nagyon rövid, megkeverjük a paklit, és csak annyit kell vele csinálni, felemeljük a felső lapot, ezeti lapotok, berakjuk a pakli tetejére, és beszűrjük a paklit, és felülre került kilapotok. És megmutatom, hogy azt higgyétek, hogy na, 2 olyan lap van, de tényleg csak egy átlagos pakli, megkeverjük még egyszer, akár még egyszer is megmutathatom. Annyi, ezeti lapotok, berakom felülre, most beszedem középre, vagy akárhova, és egyet csettintek, és felülre került a lapotok. Ezt a trükk nagyon egyszerű, majd 10 like után elmondom a magyarázatot. Addig is, ha tetszett a videót, lájkoljátok, hogy iratkozz fel. Sziasztok!